Isten 6 nap alatt teremtette a mennyet, a földet és minden életet, a 7. napon pedig megpihent. Így Isten Ádámmal és Évával együtt járt a paradicsomban. Minden tökéletes volt. Isten megparancsolta Ádámnak, hogy tartsa fenn a paradicsomot. De veszély leselkedett rájuk, mert sátán uralkodni akart a földön. Mivel lázadást szított a mennyben, Isten kiűzte őt a mennyből. Ezért tervet eszelt ki, hogy rávegye Ádámot és Évát, hogy egyenek a tiltott jó és rossz tudásának fájáról. A kígyon keresztül szólt. Lásd en Mózes 1 és 3. Szia Éva! Tényleg igaz az, hogy Isten azt mondta, hogy a kert egyetlen fájáról sem ehettek? Szia kígyó! A kert többi fájának gyümölcséből ehetünk, de a kert közepén lévő fa gyümölcséből azt mondta Isten, abból ne egyetek, és ne is érintsétek, hogy meg ne halljatok. Nem Éva, olyanok lesztek, mint Isten, és nem haltok meg. Miért nem próbálsz meg egy kis harapást? A gyümölcs finom. Nézd, Ádám, kóstold meg. Finom. Lásd ez Mózes 3 és 7 verseit. Így lépett be a bűn a világba, és azóta minden ember születésétől fogva bűnös természetet örököl, és minden ember végül meg fog halni, mert az első ember, Ádám, megette a tiltott almát. Ettől kezdve véget ért a gyönyörű és áldott élet a paradicsomban. Kiűzték őket, és a bejáratot kerubok és lángoló kard őrizte. Ettől kezdve homlokuk verejtékével kellett megművelniük a földet, hogy étellel és itallal lássák el a családot, és tövisek és bogáncsok nőttek ott, amelyek a bűnbeesés előtt nem voltak ott. A kígyónak pedig büntetésből lábak és szárnyak nélkül kellett élnie az életét. Lásd Ed Mózes 1 és 3. Azokban az időkben óriások éltek a földön, akiket nefilimeknek vagy titánoknak hívtak. Ők Isten őrállóinak leszármazottai voltak, akik szörnyű bűnt követtek el azzal, hogy genetikailag keveredtek az emberi nőkkel, hogy megakadályozzák a megígért messziás jövőbeli születését. De Isten nagyon haragudott emiatt. Az emberek rossz dolgokat tettek, gyilkoltak, átkoztak, kannibalizáltak, okkult gyakorlatokat gyakoroltak, félig emberből, félig állatból álló teremtményeket hoztak létre, bálványokat imádtak, stb. Ez nem mehetett tovább, mert így az egész teremtés elpusztult. Isten ezt úgy akarta megváltoztatni, hogy elpusztít mindent, ami már nem genetikailag tiszta ember és állat, és újra kezdi az egészet. Lásd Mózes 6:1-8 versei. Melyik bolond épít hajót víz nélkül? De Isten elégedett volt Noéval. Noé, a felesége, 3 fia, Sém, Hám és Jáfet a 3 feleségükkel becsületesek voltak, génjeik nem romlottak meg, mert hűségesek maradtak egymáshoz. Minden madárból, minden állatfajból, minden genetikailag épp csúszó-mászó állatból egy párnak be kellett menni a bárkába, hogy újra benépesítse a világot a hajóban lévő valódi emberekkel és állatokkal. Akkor Isten azt mondta Noénak, menj be a bárkába és bezárom az ajtót. Lásd Mózes 7:16 versek. Körülbelül 1600 évvel a föld, a nap, a hold, a csillagok, a növények, az állatok és az emberek teremtése után, amikor Noé 600 éves volt, Isten vizet fakasztott a nagy mélységek forrásaiból, és a föld felett magasodó égi kupola tetején található 7 zsilibből Isten vizet fakasztott. Vizet, amely éppen az égi kupola fölé ért. Ez 40 napig és 40 éjszakáig tartott. Ezután az egész földet víz borította be, és csak a bárkában lévő emberek és állatok maradtak életben, és természetesen a vízben lévő halak is. Ezután Isten ismét leengedte a vízszintet, és a föld elpusztított felszíne ismét száraz és lakható lett. Az emberek és az állatok ismét szétszóródtak és elszaporodtak a földön. Isten soha többé nem fogja teljesen elárasztani a földet ilyen módon. Ezt az égen lévő szivárvány jelével ígérte meg, amelyet gyakran láthatunk, amikor esik az eső, és a nap is süt egy kicsit. Lásd Mózes 8. Körülbelül 300 évvel az özönvíz után megszületett Ábrahám. Isten szövetséget kötött vele, hogy egy nagy nép fog származni tőle, és hogy a jövőben az ő leszármazási vonalán fog megszületni a messziás. Ábrahám hite valóban komoly próbára lett téve, mert 99 éves korában neki és 89 éves feleségének, Sárának még mindig nem voltak gyermekei, de egy évvel később megszületett Izsák. Izsáknak pedig később született egy fia, akit Jákobnak hívtak. Lásd Mózes 28. Itt Izrael 12 törzsét látjuk, Júda törzséből Dávidkin és fián Salamonon keresztül születik meg később a messziás. Lásd Mózes 4:9 fejezetének 8-10 verseit.
Mózes a Sínai hegyen megkapja Istentől a 10 parancsolatot tartalmazó 2 kőtáblát. Minden ember megszegte ezeket. A jövőben egy ember, a messziás, eljön a földre, aki nem szegi meg ezeket a parancsolatokat, de erről később lesz szó ebben a videóban. Lásd 2 Mózes 20. fejezetét. Dávid király jeruzsálemi palotájából énekel Istennek. Oszlopokra alapította a földet, az soha meg nem rendül. Zsoltárok 104. Salamon király építette az első templomot, ahol a frigyládát helyezték el, hogy egy bárány vérével fedje be az emberiség bűneit a messziás későbbi eljöveteléig, mert akkor a bűnök bocsánata csak általa lehetséges. Isten annyi bölcsességet, gazdagságot és tekintélyt adott Salamonnak, hogy a világ minden tájáról sokan jöttek hozzá, hogy tanuljanak bölcsességéből. Ki ment fel a mennybe és kiszállt le, ki gyűjtötte öklébe a szelet, ki kötötte ruhába a vizeket, ki alkotta meg a föld határait, mi az ő neve és fiának a neve. Példabeszédek 34. Körülbelül 375 évvel Salamon király után Isten megbüntette Júda, Benjámin és Lévi törzseit, Izrael 12 törzse közül 3, mert bálványok előtt térdeltek. Elküldte Nebukadnekar király seregével, aki Babilonba vitte őket, és lerombolta Salamon templomát is. Dánielnek megengedték, hogy a palotában dolgozzon, és itt egy álmot magyaráz el. Király, láttál egy hatalmas férfi szobrot. A feje tiszta aranyból volt, mellkasa és karjai ezüstből, hasa és combjai rézből, lábszárai vasból, lábfejei pedig agyaggal kevert vasból. Lásd Dániel kik. Krerd 538-ban, röviddel Babilon meghódítása után Círus király rendeletet adott ki, amely engedélyezte az izraelitáknak a Jeruzsálembe való visszatérést és a templom újjáépítését. 70 évnyi babiloni számüzetés után Esdrás és Nehémiás megkezdték a második és egyben az utolsó jeruzsálemi templom építését a Biblia szerint. Lásd Esdrás 1:7 és Nehémiás. Körülbelül 700 évvel Krisztus előtt Ézsaiás próféta ezt mondta, ezért maga az Isten ad nektek jelet, íme a szűzfogam méhében és fiút szül, akinek a neve Immanuel lesz, ami azt jelenti, velünk az Isten. Ézsaiás 7:14. 700 évvel később Jeruzsálem és az egész világ Róma hatalma alatt állt. Nabukodonozor király szobrának vaslábai a római uralmat jelképezik. Lásd Lukács 2:1. Az izraeliták könyörögtek Istennek, hogy küldje el a megígért messziást. És ott van a messziás, a szabadító és megváltó, Jézus Krisztus születése, aki egy istállóban született Betlehemben. Lásd Lukács 2. 12 éves korában Jézus megdöbbentette Izrael vallási vezetőit. Hogyan lehet, hogy ez a gyermek ennyit tud a törvényeinkből? Nem vették észre, hogy azzal az Istennel beszélnek, aki ezeket a törvényeket adta Mózesnek a Sínai hegyen. Lásd János Penc 10. Jézus minden évben látta, hogy egy ártatlan pászkabárányt ölnek le. Jézus teljesen tiszta volt, akárcsak a bárány, soha nem vétkezett. Lásd Év Péter 22. Jézus tudta, hogy 33 éves korában az a pászkabárány azzá fog válni. 29. Az apostolok ezt kérdezték Jézustól, mikor lesz a nagy nyomorúság, a templom lerombolása és a te második eljöveteled? Lukács 21:5-38 ezt. Vannak köztetek némelyek, akik itt álltok és még élnek, amíg meg nem látják az emberfiát eljönni az ő országában. Máté 16:24-28. Amikor pedig üldöznek tiket ebben a városban, siessetek a másikba, mert bizony mondom nektek, hogy be nem fejezitek utatok Izrael városait, amíg el nem jön az emberfia. Lásd Máté 10:23. Az általa teremtett emberek gyűlölték őt. Leköpték a Fiú Istent. Jézus visszatartotta angyalait, és hagyta, hogy a gyilkos csőcselék keresztre feszítse. És mindezek ellenére szerette őket, és megbocsátott nekik. Lásd Lukács 23:34. Amikor meghalt, minden szent vére elfolyt, hogy lemossa bűneinket. Mert úgy szerette Isten az embereket, hogy egyszülött fiát, Jézust adta, hogy valaki hiszen ő benne, el ne vesszen a pokolban, hanem örök élete legyen a mennyben. János 3:16. 3 nappal később feltámadt a halálból, ezzel megnyitva számunkra az egyetlen utat a mennybe jutáshoz. Néró császár a fenevad, az Antikrisztus, nevének száma a héber gemátriában 666. Ha az emberek nem tették a fenevad bélyegét, valami olyasmit, mint az áldozati oltár hamvai, a kezükre vagy a homlokukra, akkor megtiltották nekik a piacra jutást, hogy bármit is vásároljanak vagy adjanak el, és ha nem hajoltak meg vagy térdeltek le a fenevad képe előtt, akkor megölték, felgyújtották, oroszlánok elé vetették, stb.
a nagy nyomorúság alatt, Karek U. 70 és 76 között. Lásd a Jelenések könyvének 13 versét, a 11-18 verseket. A kép bal oldalán Kordu 70-ben Jeruzsálem és a második egyben utolsó templom pusztulását láthatjuk. Isten megbüntette Izraelt, Babilon paráznáját, a Nabukodonozor szobrán látható vasból és agyagból készült jelképes lábakat és lábujjakat, mert elutasították és meggyilkolták fiát Jézust. Jobb oldalon a római birodalom, Babilon pusztulását látjuk Kornhaldukban. Abban az időben szó szerint szekereket és angyalokat lehetett látni az égen. Ezt olvashatjuk Flavius Josephus római történész a Zsidó háború című könyvében, 6. könyv 5. és 6. fejezetben. Lásd a Jelenések könyve 6-18 fejezeteit. Jézus visszatért, körülbelül 40 évvel keresztre feszítése, halálból való feltámadása és mennybe menetele után. Az emberek, akik a szögeket a kezébe és lábába verték, még mindig éltek, ahogyan azt a Jelenések könyve 7, a Máté 9 és a Márk 13 is megírja. A kép jobb oldalán sátánt látjuk, akit egy angyal láncra ver, és 1000 évre a mélységbe vetnek Karnadún 6-ban. Lásd Jelenések könyve 21-3. A béke 1000 éves királysága körülbelül 76 és 1076 között létezett a földön, abban az időben, amikor Jézus Krisztus vaspálcával uralkodott földi királysága felett. A bűnt nem tűrték meg, az emberek, akik hittek benne, elvitték az evangéliumot minden nemzethez világszerte. A legszebb épületeket építették, katedrálisokat, várakat, vasútvonalakat, luxusvonatokkal, repülő léghajókat a kényelmes utazáshoz bárhová, ingyen energiát és még sok más szépséget. De az 1000 év után sátán ismét kiszabadult börtönéből. Ez az az idő, amelyben most élünk, sátán kis időszaka. Lásd a Jelenések könyve 21. fejezetének 7-10 verseit. Hatalmas mennyiségű bizonyítékot, városokat, épületeket, stb. Pusztított el a béke 1000 éves királyságáról háborúk és tűzvészek által. Sok hazugsággal vezeti félre a világot a történelemről, a végtelen univerzumról, az evolúció elméletéről és így tovább. De ne tévedjünk, olvassuk Genfi Bibliát, az igazság benne van. A következő esemény a közeljövőben fog bekövetkezni, a szentek táborának megtámadása a világ északi részén. De Isten mennyei tűzzel pusztítja el a támadókat, és akkor jön el az utolsó ítélet. Minden ember megjelenik Isten előtt. Lásd Jelenések könyve 20. fejezetének 11-13. verseit. Emberek milliói lesznek megdöbbenve azon a napon. Gyere, találkozód van Istennel. Az egész életed napvilágra kerül. Minden házasságtörés és minden más bűn napvilágra kerül. Senki sem fogja megtudni, a férjed úgyis üzleti úton van. Jaj ne, az én vagyok, állítsátok le a filmet! Június 10-én loptál a munkaadótól, május 2-án hazudtál a nővérednek, március 19-én hamisan megvádoltál valakit, február 17-én megátkoztad magad, szeptember 9-én becsaptál valakit, április 8-án pletykáltál a kollégádról, október 2-án gyűlölted a szüleidet, január 14-én féltékeny voltál a szomszédodra az új autója miatt, december 3-án nem adtál enni és innivalót egy éhes árvának. Miért nem figyelmeztetett engem senki mindezekre? Mert Isten ítéletre hozza minden cselekedetet, minden elrejtett dolgot, legyen az jó vagy rossz. Prédikátor 12-14. És ha valaki nem volt beírva az élet könyvébe, azt a tűztavába vetették. Jelenések 20-15. Íme a jó hír, ha nem akarsz örökké abban a szörnyű tűzmedencében lenni, és az egész életedet, beleértve a gondolataidat is, minden ember lássa és hallja, akkor imádkozz valami ilyesmit életed során, de komolyan is gondold, amit mondasz. Kedves Jézus, sajnálom, hogy ennyit vétkeztem, kérlek, bocsáss meg nekem, hiszem, hogy meghaltál a bűneimért helyettem. Köszönöm. Mert akkor a mennybe kerülsz örökké valóságra, és az egész film megsemmisül. Mert Jézus a halálával fizetett érte. Senki más nem menthet meg téged. És mondanéki Jézus, én vagyok az út, az igazság és az élet, senki sem mehet az atyához, csak is én általam. János 14.6. Jézus a benne hívőket a mennybe fogadja. Te is eljuthatsz oda az örökké valóságra, ha szeretnél, a választás a tiéd.